félkamerákkal. Nem is látszik meg a palibán, nem hát igazán, hogy a helyi talibán itt már mi nálunk csak ő volna, de itt a lista, hogy mitől is fundamentalista. Ő a jó szomszéd, aki nem csak ígérget, de be is tartta, hogy kell. A pali kiló 20-al járja az utcát, a zebrán vigyáz, élve nem jutsz át. Jön a Mari néni, a zsáknak a foltyati foltja, hogy oltja, folytja, aki tér. A lelke ablaka, de muskák is, aki kitol rajta egy puskát is. Mert a csajod is fáj, bereped a máj, a fizud, a fitud, meg ami csak fájni tud, ismerős a bőgés. Dögöljen meg a szomszéd tehenem, nehogy már neki jó legyen, ne. Gyerünk, mondjon le, ne legyen szava, dögöljen meg a szomszéd maga. Talibán kiköpött entitás, nem vitás, naponta egy centitás alá Agader meg lesz, ha teheti eltesz. Lábalól akár tehenet a szentex. Mari néni meg ahogy püföli a cihát, az már csihát, úgymond királt, fatvát, hát ha hat rá, de kukából nem lesz szalonna. Itt milliónyi mariachi húzza az alábalót, a palábalót, és mindegyik egy palibácsi. Készül a csoportos fantomkép, gyönyörű a jelenet, random szép. Üzenet a végén, nem kérjük, ha beledöglünk is túlélünk. Dögöljen meg a szomszéd tehenem, nehogy már neki jó legyen, ne.
boci, tárka.